feel free. And I just wanna be me. Yeah, I just wanna go so crazy. I just wanna be a freak. Yeah, I just wanna rise to the top. Yeah, I just wanna go reach the peak. So I've been really well focused on success. Hey, y'all will see. Yeah, you'll see that I will get it. Cause I'm really focused, man, I make it with a rap. Sok megkeresést kaptam azzal kapcsolatban, hogy mutassam be a horgászfelszerelésemet, a botokat, orsókat, amiket használok egy versenyen. Ugye mögöttem is lehet látni, hogy a horgásztó már be van fagyva, így most egy kis száraz edzést fogunk tartani, és szeretném megmutatni a nagy távolságú féder horgászathoz használt botjaimat. A mellettem látható négy horgászbotot a dobástávolság szerint rendszereztem, és növekvő sorrendben szeretném nektek ezeket bemutatni. Az első horgászbot, amit meg szeretnék nektek mutatni, az a 360-as Supernova Carp Feeder. Ugye ez a 90 g dobósúlyú bot 60-70 méteres dobástávolságig alkalmas véleményem szerint a horgászatra. Ha ettől beljebb szeretnénk horgászni, akkor a nagy testvérét, a 390-es verziót ajánlom. A 90 g-os dobósúly egyébként véleményem szerint a 40-45 g-os kosár méretet igényli. Szerintem ezzel lehet a legpontosabban és a legkényelmesebben horgászni ezzel a bottal. Ezen a felszerelésen is különben most egy 45 g-os Preston kosár található. Illetve az orsó, amivel használom, az egy 40-12-es Daiwa TD Feeder. Ez egy gyorsfékes, ugye a nevében is benne van 40-es méretű orsó. Ez kiválóan harmonizál ezzel a 3,60 m-as bottal. Ez egy belépő kategóriájú versenyhorgászbot. A árérték arányban úgy gondolom egy elég jó választás lehet a kezdő versenyhorgászok számára. A következő horgászbot már egy kicsivel magasabb szintet képvisel, ez a 390-es 120 g-os World Champion Feeder bot. Ezt a botot akkor szoktam használni, amikor 80-100-110 méterig kell horgászni. Ugye a 120 g-os dobósúly az ne tévesszen meg senkit, ez nem egy merev bot. Egy kellő gerince van a botnak, viszont megvan az a lágysága is, hogy a fárasztásnál kielvezzük a halfárasztás minden pillanatát, és akár kisebb horgokkal is tudjuk használni a versenyszituációkba, ami véleményem szerint elengedhetetlen. Az orsó, amit ehhez a bothoz használok, az egy 5500-ös könnyített Ultegra. Ugye ez egy gyorsfékes, nagy dobát mérő orsó, ami elengedhetetlen a nagy dobástávolság miatt. Az orsón találhatóak használatból eredő koszok. Ugye ez azért van, mert nálam mindennapi használatban van az összes horgászfelszerelés, és ritkán tisztítom meg őket. Emiatt elnézést is kérek a nézőktől. Az orsó dobján 20-as méretű Trabucco főzsinór található, és ezt minden esetben 20-ról 31 mm vastagságú dobóelőtét zsinór követi a nagy távolságú dobások miatt. A 390-es World Champion követi a nagy testvére, a 420-as verzió. Ugye ez a méretéből is adódóan, az a plusz 30 centi, az jócskán hozzátesz a maximális dobótávolsághoz. Ezt a botot már 100 méter feletti dobásokhoz szoktam használni. A 100-120 méteres dobásokat szoktam ezzel kivitelezni, viszont nem elérhetetlen vele a 130 méteres távolság sem. Ugye ez is 120 g-os bot, viszont erre leginkább a 60 és 80 g-os metódkosarakat szoktam használni, és ezeket javaslom. Az ezen található orsó gyakorlatilag minden paraméterben megegyezik az előbb bemutatott kis testvéren található orsóhoz képest. A végére hagytam egy olyan horgászbotot, amivel már nem nagyon szoktam horgászni, amióta megvannak a World Championok, azóta ezt a botot etetőbotnak használom. Hát látszik is egyébként, hogy ez nagy igénybevételnek van kitéve. Ez nem más, mint a Manta Evo X Feeder 390-es verzióba. Ebből nekem van egyébként 390 heavy-m és 390 extra heavy-m. Ugye elengedhetetlen, hogy egy masszív gerinces botot az etetéshez tudjunk használni, mert itt bizony 100-150 g-os tömegű bordáskosarakat kell használni. Nagy távolságban szeretném ezeket legtöbbször eljutatni, és nem egyszer. Ez a masszív bot, ez bírja ezeket. Igazából az orsóban nincsenek nagy kritériumok. Ez a horgászorsó egy 12000-es méretű Fox orsó. Ez a bojlis korszakomból lett kiszelektálva és befogva etető orsónak. Viszont nagyban eltér az orson található zsinór és a
dobó előtér zsinór az előzőekhez képest. Itt egy mérettel vastagabb főzsinort használok, és a dobó előtér zsinórom az nem 30-as vastagságig vastagszik föl, hanem 57-esig. Ez azért fontos, mert sűrűn nagy terhet dobunk vele, és hát elfárad egy idő után mindegyik zsinór. Ez az 57-es vastagságú zsinór meg úgy gondolom, hogy tovább bírja. A következő részben a rövid távolságú, finom method fader horgászathoz használt botokat fogom nektek bemutatni. Remélem tartalmas és hasznos volt a videó számotokra. Itt fontos megjegyeznem még azt, hogy a videóban elhangzott dolgok nem törvényszerűségek, tehát mindenkinek megvannak azok a horgászbotok és orsók, amik a kezére állnak. Nekem hosszú évek alatt ezek a botok bizonyultak a legjobbaknak, és ezek állnak a kezemre, így célszerűnek tartottam, hogy ezeket mutassam be nektek. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornámra, és keressetek a Facebookon is. Sziasztok!